Lejátszottam a meccset, amiért ugye kapunk egy garantált játékost. Megnézzük, hogy ki lesz. Francia kapus. Ez egy 97-es Giroud. Hát hasznunkra nyilván nem válik. Viszont ugye itt kapok jutalmat, egy 2 millió coin, ez pont most jól jön, mert ugye RV-t akarunk vásárolni. És kiszedünk itt 1000 gemet egy 3K-s packhez. De még mielőtt kinyitnánk, azt lesz egy ilyen 97 és 100 közötti packünk is. Megnézzük, hogy ad a játék valami jót. Hát ennek nem tudom, tápszoba? Azt hiszem tápszoba. Zászlót nem tudom mi volt, de egy 97-es tápszoba. Igazából az egyik legszarabbat kaptuk, semmi gond. Azért még itt 60 pontért kiszedem ezt a 1,5 millió coint, ezt azért nem hagyjuk itt. Majd itt a store-ban jöttek ki új kártyák, például itt ez a Kvaratskhelia Zidane tovább, szóval van itt jó sok jó kártya. Na de nézzünk, orral kinyitom. Na lássuk. Egy brazil zászló, léci. Ez egy Szaúd-Arábia, LV Al-Hilal. Ez kicsoda? 98-as, hát a nevedet nem fogom kimondani, de ez gyötrelmesen rossz. Borzalmasítások után is player pick gyűjtögetés. Itt hát, ha lesz annyi pontunk, 925, oké, akkor ezt a kártyát még ide beteszem. Kigyűjtöttük az 1000 pontot, tudunk nyitni egy ilyen player picket. Nézzük. Hát ha... Hát itt mindegyik nagyon rossz. Mindegy, kiszedem ezt a Gavit, de ezt nagyon durván lenörfölték. Mióta jött ez a frissítés a játékba, azóta sokkal gyengébb az egész, és rosszabb. Na mindegy, hát egy 96-os Gavi, és még mielőtt szólnátok, nem a marketen adom el, berakjuk ide az Exchange-be, és kapunk érte 15-öt, így van 94 milliónk, aztán majd nézzünk valami jó RV-t. Őszintén szólva eltelt egy pár nap, mióta utoljára játszottam úgymond rendesen a játékkal. Lessük is meg a csomagunkat, érjük itt a francia zászlót, helyett kapunk egy hollandot, CB, Manchester United, ez egy Delict? Hányas? 99-es Delict. Not bad. Ez nem volt rossz. Oké. Végül is arra a döntésre jutottam, hogy Upamecanoról átteszem a transferpontot Mbappéra, és Delictet berakom a keretbe, majd az Upamecano kártyánkat eladjuk, és meg is vették, végül is csak 1-2-3 percet kellett várni rá, és így megvesszük a 102-es Musiala kártyát. George Bestről rátesszük a kártyára úgymond a training pontot. Oké. Majd felvisszük még 15-ösre, hogy azért még pár statisztika is fejlődjön. És igazából ilyen statisztikái lettek, hát futni tud, lőni is, a driblingje is nagyon jó, szóval remek kis kártya. Átjöttem a kis akuntomra, és itt elklémelünk 1000 gemet. Még mielőtt kinyitnánk a csomagokat, többen is kérdeztétek régebbi videókban, hogy hogyan használok 2 akuntot egy telefonon. Erre igazából annyi a válaszom, hogy ugye iPhone-om van, és van egy Apple ID is, meg egy Game Center-es akuntom, és folyton váltogatom a kettőt ide-oda. Remélem nem fognak kibannolni egy idő után emiatt, de igazából így tudok 2 akuntot vinni egyszerre. Na de srácok, nézzünk egy tradable-ös packet 4000 gemért. Ha már bevillan a walkout effekt, én már boldog vagyok. Hát, nem lettem boldogabb. Jöhet akkor a szokásos 3000 gemes untradable pack. Egyébként ezen az akunton nagyon sok jó kártyát nyitok. Csak hát ugye nem nagyon használom. Bár több mint 30 000 forintot beleköltöttem ugye erre a dácikás akuntra. Felesleges volt. Na de nyissuk.
Nyissuk, nyissuk. Brazil, csatár. RV. Al Nassr. Az egy Talisca. Anderson Talisca 97-es. Hát, hogyha most portugál csatár Al Nassr lett volna, egy szót sem szóltam volna. De hát nem így lett. Egyébként többször meg akartam nektek mutatni, hogy ezen az akunton van egy ilyen 95-ös Brennan Johnson kártyám, 25-ös tréninggel, 142-es futással, 115-ös lövéssel, 129-es driblinggel. Ez egy baromi régi kártya, de kb. Egy ilyen kincsként őrzem, szóval igen, csak ezt így gondoltam, megmutatom nektek. Idegenben leszünk Berci ellen, nem tudom, hogy ő magyar-e, ha igen, és nézed a videót, akkor igenis hajrá. Egyébként nem rossz a csapat, ott van egy Raúl, amúgy őt szívesen kipróbálnám én is. Most már új szerelésben vagyunk ebben a fizetős rózsaszín mezben. Son! Hát ezt megfogta a kapus. McAllister. Son 1-0! Hát ezt nagyon szépen megcsináltuk. Azt hiszem Musiala adta gólpasszt. Egy lövés! Aj, nem tévesztettünk sokat. És akkor itt indul Musiala. Musiala! Hát kihagytuk, de végülis a kipattanó bent van. McAllister. Son egy távoli nagy gól! Ott is van. Igazából ezzel a hatalmas nagy lövéssel le is zártuk a mérkőzést. Itt is van. Nagyon eltaláltuk. Mondjuk mutathatta volna valami jobb kamerálásból is. SGG ellen leszünk idegenben, papíron jobb a csapatunk. Van a csapata. Hát, olyan nagyon kiemelkedő játékosa nincs. Oké, fél időben 0-0, de eseménytelen egy mérkőzés. Mbappé, a Csel bejön. Mbappé Musialának ott is van az első gólja. Befutottunk Mbappéval, ez nyilván nem a legszebb gól a világon, de muszáj volt. Van ott is Salah, az mondjuk kemény kártya, van egy kis Musialája. Son. Musiala. Az hatalmas labda! Jaj, de nagy játék! Nagyon nagy kiugratás, és mielőtt a kapus rávetőd, de még le tudjuk passzolni Mbappénak. Musiala, az még nekünk jó lehet. Elfektetjük a védőt, Musiala! 2-0! Itt elcsúszik, visszahúzzuk. Innen pedig szépen lassítva, de betekerjük. Salah, jaj ne! 2-1, ezt nagyon benéztem. A fél időben maradt a 2-1-es állás. Nagy szerelés. Ott indul a belek. Son! 3-1. Itt üresen volt, 3-an voltak rajtam, és hát fejjel a kapus kezek között sikerült elfejelnünk. Megtoljuk. Son! Beleért a kapus. Megpróbáljuk kihasználni ezt a lehetőséget. Son egy tekerés! Viszont vége a mérkőzésnek,